ez az új generáció, csak neked balfasz. A Betlem azt mondta, hogy erős a szöveg, de mi az undergroundban kinőttünk, na itt vagyunk öreg. És tudjuk születéstől milyen súlya bír az élet. Nagyon sok mindent tettem, hogy ide jussak tényleg, hiszen én is beszívtam a szennyet, mint mások, és nem siettem sehova, az alkalomra várom. Mert már gyerekkoromban megfogadtam, amit elém tett az úr, mindent megragadtam. Legyen egy kiló kenyér, vagy hogy megijem a reggelt, engem apám aki étett, és a spanom mellette. Hisz a gyenge elfutott, az erősebbek maradt, az utcakőkök áttörtek minden falat. Kimentek a téren, néztek az ellenség szemébe, és klik klik bang, a játszmának vége. Ez az új generáció, segítanító mentor, a G4 Family, Halloween sektora, meghalod a nevünknek, úgy a sötétben, klik klik bang, és a játszmának vége. Ez az új generáció, segítanító mentor, a G4 Family, Halloween sektora, meghalod a nevünknek, úgy a sötétben, klik klik bang, és a játszmának vége. mindig azt mondták, hogy nem érek el semmit, mindig el akartam érni, legalább ennyit, hogy beszéljenek rólam, hogy a nevem fennmaradjon, hogy a zeném egészen, de a szívedik a tolja. Sokszor eljutott oda, sokszor útközben tévedt, az évek alatt hittem, megittam elég mérget, ahhoz, hogy tudjam, mi vagyunk az új nemzedék, de hogy megismer minket, kevés egy ezredék. Mi leraktunk meg valamit a bizonyos asztalra, mi figyeltük mindig az intő hangra, ezért van az, hogy utánozhatatlan a stíló, leszarom, hogy valójában ki hány kiló. Rejtésebb vagyok, mint az X-szakták, Istenem, a mesélni tudnának a patkák. Vesd el a régit és jöhet az újabb, kezd magadra valamit, ne csak a földet túrja. Ez az új generáció, segítanító mentor, a G4 Family, Halloween sektora, meghalod a nevünknek, úgy a sötétben, klik klik bang, és a játszmának vége. Ez az új generáció, segítanító mentor, a G4 Family, Halloween sektora, meghalod a nevünknek, úgy a sötétben, klik klik bang, és a játszmának vége. Inkább semmim nincsen, mint hogy valamit is kér, inkább állva halok meg, mint hogy térden csúszva éljek. Engem ismer az Isten, tudja bűneim, hálát adok neki, hogy vannak szüleim. Az új generáció átveszi a hatalmat, és ad egy érzést majd ennek a dalnak, ami miatt lehet, hogy ezren meghalnak. Olyan, mint ha beszélnék csak éppen a falnak. A G4 Family, vagy a nemzedéken mögöttem, aki ellenem mer tenni, azon nagyot röltem, mert befelépítettem egy olyan birodalmat, amiben vajnokat toborzom, és velük lerohanlak. Nézd közben mit látsz, frissül a vért és izmokat, ne rohanjál sehova, tudd, hogy nyerti porlak, mert az érebben vérszívó, és már nem is lesz kedves. Mr. Hector, tetre kész, mindenki figyelje. Ez az új generáció,